Szóval 10 másodperc múlva kezdődik a Summer Game Fest, amire nagyon kíváncsi vagyok, mert tök menő játékokat fognak bemutatni valószínű. The following program may contain content that some viewers find offensive. Világos. Új, adok hangot, várjatok. Egy picit csak így, ez ilyen kis... Geoff Keighley! Juhú! Szia, Geoff! De menő sárga cipőd van, egyem az uzád. Azt a kurva, mennyi ember van ott. Szia, Geoff! Hello! De boldog vagy. A showcase to celebrate what's new and next in video games. Now, every year we have the distinct honor of coming together to Coming together. Érted? Vicces! Thank you all for joining us and giving us your time. Mi köszönjük, Geoff. Special thanks to Dante. I was reading my feed this morning and saw that he canceled a date and he hopes I don't disappoint him. Dante, our best to make it worth your while. We have a really fun show ahead. Over the next 2 hours, we're going to give you a whirlwind tour of dozens of games from studios big and small. From Lego bricks to puppets, zombies to Marvel heroes, this show has a little bit of everything, including, yes, some brand new game announcements. Yes! Gotta have some of those. Now, before we dive into the excitement, let's take a moment to recognize just how dynamic our industry has become. No. Here's a look at the top 10 selling new games on Steam so far. Oh shit! Yes, Expedition! According to Game Discover Co. Lots of great games. A repó az Now, the list első. includes beloved franchises, but sitting proudly at number 1 with over 13 million units sold since February is Repo, a groundbreaking indie game. 13 milliót adtak el a Ripóból. Moral Heroes is volt, yes. And closely trailing it is Schedule 1 from TVGS, a solo developer in Australia. A schedule van, ami nagyon durva, igen. These indie creations stand side by side with Hogy heavyweights like Monster mekkorát Hunter ment. Wilds and the Oblivion remake. Absolutely. Igen, ezek az Oblivion remake-et legyőzte ez a game. Köszönöm! Ezt vártam, köszönöm. No, Earning the highest user Metacritic score ever recorded for a game, all from a team of under 30 developers who bravely stepped away from big publishers to forge their own path. Hell yeah. With digital distribution and engines like Unreal, today's most innovative projects increasingly emerge from outside the traditional publisher system. And that's something Pontosan Wolverine így van. with more than Aztán Pókember is. 80,000 games released on Steam just last year, more than double from 2020, the challenge now is discovery. 80,000? Jézusom, baszd meg. Az kurva sok játék. These events help remarkable games, big and small, find their audiences. And hopefully, if you're watching this show, you'll discover your next favorite game. Így kell ezt. So, in that spirit, let's kick things off with a game from an independent studio who is thinking very big. In 2017, 4 developers broke away from AAA publishers to chart their own course. Today, they're a thriving independent studio of 30 creators. And what you're about to see is a powerful testament to what passion, freedom, and a small, dedicated team can achieve. Let's take a look at our first new game announcement. Ez új game lesz egyből, bazd meg, premierrel kezdünk. Baszki. Húha. Souls-like, probably. A zene. Souls-like, igen, látszik rajta Souls-like. Várj egy kicsit! Nem biztos!
Azt a... What? Ez nem Souls-like. Legalábbis nem feltétlen. Azt a kurva. Mortal Kombat X Souls. Amúgy hasonló, igen. Vagy egy Doom X Resident Evil. Wow. Yes. Mortal Shell 2! Ne, ez Mortal Shell volt, és jövőre jön. What? És beta sign-up is van. Oh, yes. Leszaralom. Didn't that look great? Well, we got lots more to come, but right now, the end, Igen. the Nexus War, Galactus fight, or even live at Risky Reels. Over the years, Fortnite has innovated with mass-scale live in-game events. And tomorrow, Fortnite is set to do it again across console, PC, and phones. The Death Star's super laser is charged and ready to decimate the Battle Royale island. But there's still hope. You and your friends can join the fight. Here's the first exclusive look at what you'll be part of tomorrow in the brand new live event, Death Star Sabotage. Na nézzük! És össze fogom gondolni, érezni, leírni, nem fogom. Jó, okés. De úgy sokszor én is fogom ezt érezni valószínű, de nem esetleg, hogy Mortal Shell lett volna az előző. Juhu, Fortnite le babajé! Galactic Battle Royale, Death Stars. Think I saw Jonesy. All right. Right now, it is an honor to welcome to Summer Game Fest a legendary game creator who is set to release his latest project in just a few short weeks. With each of his games, he pushes the gaming medium in bold new directions, and we are honored to have him with us for the first time at Summer Game Fest in person. Please, everyone, join me in welcoming the great Mr. Hideo Kojima! Tudtam! 1/1 eddig! Aj, Kojima. A legendásabb koreai ember. Here we are. The world tour begins at Summer Game Fest. It's great to have you here. We are so excited for DS2. Mondtam. So, let me ask you, Mr. Kojima, you've worked for many years on this project. What do you hope players take away from DS2 when they play it later this month? DS1 が出た後にコロナになったので、 Well, we hit the pandemic after we released 僕ら皆さ DS1. ん、コロナを体験 Igen. した Everyone experienced the pandemic. Nem Japán? Lehet, hogy Japán. Keleti úr. I wanted to show some Azt számom, hogy a Japán. connection after we faced the pandemic. So I want everyone you to think about that when you play this game. Okay, well, talking about playing the game, it's coming out later this month, but right now I know you prepared a special exclusive clip for SGF. Let's take a look at this. De az akart valami szegény valamit mondani, de hagyták neki. Na nézzük. Mennyire lesz elborult. Imádom, hogy meg tudom mondani, hogy egy játék, hogy Kojima játéka vagy nem, legtöbb esetben. Már csak a színész válogatásból sokszor. Azt hittem előveszi a fa. Üljél le marra magadnak. What the fuck? What the fuck, amigo? No smoking, please. So you are Neil Vana. Alyssa Young. What do you do?
for living. Nem te vagy. Micsoda? Ezt mire érted, Laci? I'm a porter. Vagy... Mi? Buta vagyok lehet, most nem féltem, bocsánat. So thank you. We're good Ja. family. Amúgy igen, elég idős már Kojima. Az, relatív az idős, igen. Miért? Yeah. 61 éves, yes. So you made it then. Ja. You really don't Fuck you, know lads. me. The girl. You're alive. Stop! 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 Amúgy tényleg Rúbis. Well, that was a clip from the game. De a hogy jól cutscene. néznek ezek We az saw a arcok. first glimpse of Neil and Lucy, and we met them in the trailer back at South by Southwest, but we got a little bit more of them here. Tell us a little bit more about this clip and the characters of Neil and Lucy. DS2 で非常に重要なキ In ャラクターです。 It's a very important character, ニールとルーシー。 Neil and で、 Lucy. まあちょっと詳しくは言えませんけ I ど、 can't really say because there'll be spoilers. 手にカニ座の刻印が You 2人ある saw the cancer mark on both of their すごい hands 深いつながりがあって So they have これが this 物語に deep 大き connection く関わってきます。 and reveals で前回 throughout the ク story. リフっていう人気キャラクターがい And ま last すけ time ど in this one, で we have Cliff, で who was 物 played 語 by 的には Max. 彼はもういなくな And った of の course, で by story, you まあ know, 2では出せ he ない will not be in で今回 DS2. ニールっていうのが But this マッ time, ツさんの代わりという Neil その will 同 be じような like 役割を担って playing like the role that 登場 Max します did for DS2 で this まあ、クリ time. フすごい人気あったので、 And Cliff was a very まあ popular クリフを超えるようなキャラク but タ I ーを作ろう think として、まあ、ルカさん We に have お to 願い kind し of て like top that 結構いい character. キャラクタ So ーに Luca なったと Marinetti was a great 非 actor, 常に and I 心 think に残る演技もして it いた was だい great. た He did a great performance, so I think you'll like this new character, も Neil, う too. 20日後にゲーム出るんで Well, the game's going to be out in 20 20 days. Lusz- so I'm Lucy not néz ki, gonna hogy mint give any Szavaszlai. spoilers, you know. That's I know. what I brought today. There is more XD. to share, and you won't have to wait very long to learn more about the game. Yeah, Actually, that's- this Sunday, as part of Summer Game Fest, you tune into the DS2 live game premiere, where Hideo will be joined by many members of the cast. He'll be sharing a new demo of the live gameplay demo, alongside Elle Fanning and Troy Baker, and I'll be there hosting it. Oh, Let's Troy just Baker is say shot last night. This is not the last that you've seen of Neil this weekend. Okay, We'll buddy. leave it at that. ニールのゲームプレイシーンっていうのを Yes, 出して I'll ます show you ので the gameplay scene of 見 Neil. に来てください So hope you enjoy. Will join us Sunday too. Excellent. All right, thank you so much. Hideo Kojima, everyone. Great to see you, Mr. Kojima. Tehát vasárnap lesz amúgy egy ilyen live event pluszban, ahol egy új demót fognak kipróbálni. Co-host for Summer Game Fest. She's along for the party. A veteran Meg games ilyenek. journalist on GameSpot and the co-host of the Friends Per Second podcast. Please join me Troy in mentioned welcoming yes, the sir. incredible Lucy James. Thanks, Jeff, and hello, Summer Game Fest. I am so excited to be here this year. Thank you for having me. Now, we are honored to reveal an exciting new project from Raw Power Games, a new team headquartered in Copenhagen, Denmark. Here you can engage in intense combat, fight for land, glory, and legacy, and lead massive armies into epic scale battles, as narrated by actor Tom Hardy. Ha? Thou shalt not kill. What? Priests tell us. So the Lord commands. De jól néz ki. Vicious men do not listen. I sought no war. But war found me. Hát gondolom nem gyalog volt ott.
Ó, I became like them. I took up the sword, prayed I could win redemption through my deeds. But some paths, once taken, have only one ending. ami mind szép és ide valószínűleg egy stratégiai játék lesz. On this road, there is only death. Tudok, ez a cinematik jól néz ki, de... Ne! But that's just my story. Na jó, elmennék a faszomba! Ez úgy szép volt. Ó, még az átlagok kicsit érdekesek még. Akkor ez egy ilyen Mount and the Blade like játék lesz. Chronicles Medieval. Early Access-ben jön jövőre. Nice. That was a very cool new project. Tom Hardy volt, igen. Ő a hang. Medieval world. Now it's time to hang on to the edge Albion. of tomorrow. Sonic Racing Cross Worlds is a thrilling new entry in the legacy of racing action games within the Sonic franchise. Cross Worlds brings other worlds and familiar faces to Sonic Racing, including surprise guest characters being revealed here at SGF for the first time. Kell ilyen is. Aki nem akar 6 millió forintot kiadni egy Switchért, hogy vehessen még 1,5 millióért egy kamerát, vagy bármilyen más kiegészítőt a Nintendótól, akkor nekik jó lesz ez is. Anthrax. Sonic Universe-ban sok mindenki. Sose voltam. Na végre egy új Sonic játék, annyira várta már mindenki. Erről úgy volt más szó erről a Sonic Game-ről. Na jó van már, mi a fasz? Sonic X Yakuza before GTA 6 is crazy. Ez nem Persona, nem tudom. He's not the Joker, I know. Kamera, mit tud, mert mint van valami plusz feature. Hát elméletileg a Switch-el bejött egy új funkció, egy Discord 2 kvázi, ahol a játékonkon belül tudsz beszélgetni az emberekkel, meg videó, tehát live videó, tehát live-ban megy a kamerád, live-ban megy a fejed a játékban, tehát ott vagy, ahol mit tudom én... Bocsánat. Nem itt... Baszki. Magam nem hangítom. Szóval, hogy a játékon belül is játszik a kamerád, elméletileg most a Sonic, vagy Super Mario Race Kart World versenyjátékban, ahogy mit tudom én, egy banánon vagy egy shellen így megpördülsz, akkor ugye a kamerád is úgy forog az egésszel, meg mit tudom én. Szóval ebből ilyen vicces jeleneteket tud alkozni ez a kamera, hogy ennyi, körülbelül. Szóval amúgy csak kiegészítő, semmi extra. Na. Van még valami, amit meg akar mutatni. Na nézzük! Na, mondjuk erre nem számítottam, baszki. Minecraft and Sonic. I guess you could say you gotta go craft. Video chat plus reaction cam, körülbelül igen. Next, we're excited to reveal a brand new action RPG from Bandai Namco Studios. Embark on a journey across a dark fantasy world. Bandai Namco-tól új RPG. Story that eclipses time. Uha. Na Bandai Namco, mutasd mit tudsz. Uha. Time. For
Hey! it heals. Ez kurvára hasonlít az izéből. A Clair Obscure-ből. It wounds. A Renoir kurátor cuccra. For our world, it promises only oblivion. Our hopes lost long ago. But you, Ez egy erősen Clair Obscure hasonlóságokat mutató dolog. Dr. Strange is volt, igen, a portál. are a weapon to wield. Could you undo the sins Ha egy kard lesz így, ahogy kihúzza, nem Tudom, nehéz egyediséget csinálni manapság, mert már mindenki megcsinált mindent is kétszer, és mindenre rá lehet fogni mindent. how to save us all? Igen, elég olyan portál. Ó, ez legalább real time, szóval ez inkább egy hack and slash... Vagy... hát... Hack and slash és Souls Light. Talán. Bizonyos részét tekintve egy kicsit ilyen Devil May Cry-os is. Nem teljes egészében, tehát hogy csak egy picit hasonlít ez ilyen Devil May Cry 3. Code Vein 2. Akkor azért igen, nem akartam mondani amúgy, de ez a maszk az ismerős volt. Code Vein 2, az elsőben nem játszottam sokat, de amúgy de izgalmas cím volt. Oh, Epic Games Publishing Presents. Captured on Section 9, ők... Igen. Section 9. Fúha. Section 9, nem ugrik be. Az elsősorban hát amúgy nem az, de nem lep meg. Tehát elég, az sokkal inkább, ez is animés volt, a Code Vein 2 is annak úgy néz ki, de az első az még inkább az volt. Ez kicsit ilyen Little Nightmares, csak erősebben. Még durvábban. Vagy ilyen Inside kaliber játék. Ez a... Mi a faszba volt ez a AI tudsz, hogy... End of Abyss. Coming 2026. Nice, amúgy egész izginek tűnt. That was a very moody, cool new game. That was End of Abyss, the debut title from Malmo, Sweden. Definitely nice. Section 9 Interactive, an atmospheric action-adventure game coming in 2026 to the Epic Games Store and consoles. Next, we'll step into the black and white world of rubber hose animation with Mármint minek Mouse látsz? for Hire. Ja, a Little Nightmares, nem tudom. Nem tudom, mikor fog a Little Nightmares 3 jönni. Nem hallottam, hogy... ez a... ezt is várom amúgy. Actually... Aha. Ez is jó lesz amúgy, izgi lesz. Troy Baker, Jack Pepper a Troy Baker. Igen, Mouse PI, ez izginek hangzik. Jó, köszi Barna. That's not all from Playside. Now comes the announcement of another ambitious project from this independent Australian developer. We've been talking to them for a while about this project, which builds on their recent launches of Kill Knight and Age of Darkness. But this takes things to a whole new level. It's a premium, real-time strategy game built for PC based on one of the most iconic fantasy franchises in the world. Any guesses? Let's take a look. Mi? Oh. Game of Thrones.
You may think you know how the game is played. Ez most a telefonos Game of Thrones játék lesz? Is not the game Vagy teljesen új? Amúgy faszán néz ki. Pont mostanság beszéltünk, hogy a Game of Thrones nekem egy ilyen nem ennyire kedves sorozat. Semmi sem jó. Nem, most nem mondtam volna. Bár lehet, hogy de... BAM! Kapta, halt. This is your legacy. Baszt ki. Ez az izébe volt lopva. Volt ez a Minecraft animáció, az a Song of War. És abban az elején volt ez a sárkányos, hogy így egy gömbben megvédte a varázsló magát a sárkánytűzétől. Ő nem egy főhős amúgy, vagy egy ilyen főbb karakter a sorozatban? Oh, what the fuck? Ez lore accurate amúgy? Igen. War for Westeros. Coming, akkor ez nem az. Hát jó, meg ez nem is egy RTS, ami most jelent meg. Egy RTS lesz. Jon Snow, igen. All right, now it is time for the global reveal of an FPS action adventure RPG. Ez is World Premiere. Jól értettem? The great Silkovsky once said, one could count a million billion suns in the known universe. Itt amúgy is halk a hang, sorry, érte. FPS RPG. Nem hiszem, hogy valami Deus Ex, vagy hasonló. Ha. My answer is, maybe they will visit us, but time has not come yet for this. Mi volt ez a másik game, az is egész nagyot ment mostanság. Atomic Heart 2, yes! Úgyhogy az elsőben is kéne játszani. Most, hogy van rá PC, az elsőt is kéne játszani. Copyright, oh fuck yeah! Nem. Az Atomic Heart amúgy egy fasza game volt, amikor ez ment. Kicsit lehakítom a zenét, szóval várjatok. Nem annyira, nem teljesen, csak hogy ne legyen annyira hallható, hogy átbeszélnem addig a zenét. Az is egy ilyen zenét, egy Queen-t be tudtak erre szervezni, hogy az első is amúgy egész nagyot ment a maga idejében, nem mindegy. Szóval, ja, most, hogy van rá PC, az elsőt is ki kéne játszani. Egész fasza voltam az első rész. Nothing better than a Lil Queen, yes. Ne nézzetek ide, mert csúnya dolgok mennek. I like it! Good time. De kurva jól néz ki amúgy ez is, gec. Jézus. És van is gameplay. Hát most csak ennyit rátehették azt a kis UI-t. De azt szerintem nem teljesen reprezentatív még. Hogy lebaszta? Nice. Ennek úgy örülök. Ez tök menő. PC and Consoles. Rendes, teljes megjelenési dátum még nincs. Ja? That's right. Atomic Heart 2 is in active development at Munfish on Unreal Engine 5, a spiritual successor to the first game with a retro-futuristic world on a global scale. And this time there's a greater emphasis on RPG elements and player freedom. But that inkább RPG-sebb lesz. not all from Munfish today. Oh shit, még valami? A Munfish-éktől? Na mi?
Is it recording? Yeah, it is. It's in the Half-Life. sky, a giant cube. I can still barely believe it myself. Hogy néz ki, bazd meg? When Rubik it showed kocka. up, it was in the lab. I didn't even see it. You know, I felt that same fear, though. A terrible sense of my own powerlessness. És nem egy jó játék. Hát, még most igen. How did the whole of Miért humanity kellett miss it? a páncélra is, bazd meg, bimbót rakni? Mindegy. Actually miss it? Ez valami... Cube didn't appear, Ó, ez but bizt... revealed Atomic itself. Heart világban What if it was always there, and egy we distraction only shooter, vagy egy started to ilyen... see it? Lootolsz, mész ki a pályáról, már megölhetnek dolog? Ez egy multiplayer. Ja. De Atomic Heart multiplayer. Fucking fanservice, bazd meg! Hány csecset fogunk még látni? Mi az? Mi van? Marika néni a fegyvere. Na jó, de miért? Halló? Na. Szóval... The Cube, Atomic Universe. Alright. Cute little guy. The Cube is yet another new project from Munfish, an MMORPG shooter set in the Atomic Universe. MMO on a lá massive ráadásul. levitating cube you can see there, where the edges are constantly rotating to create unique gameplay combinations. Nightwing, that are igen ever amúgy, az is evolving. ez. All right, Fan let's jump into service, the nem service, Marvel igen. Cosmic Invasion universe. The new retro beat 'em up coming to PC and consoles this holiday. Hogy mi? Multiplayer fun for up to 4 players. A beat 'em up, szóval 15 Marvel characters to play, but so far 15 Marvel only karakter. 7 have been revealed. Well, now it's time to meet the next 2. Ó, azok nem egy teljesen új cucc. Én most láttam először amúgy. Hatalmas animáció, csak yes. Ne. Hát, amúgy... Ó, Venom is ott van, nice. Baromi régen játszottam beat'em up játékokkal amúgy. Nem rosszak. Beat'em up. Mész, megversz mindenkit és mész. Basszad már meg Marvel! Oh shit, oh. Capcom. Neo 3. Vagy... Azt hiszem, igen. Ők mutatták bele... Várj. És ebben nem vagyok biztos. És butálnak érzem magam miatta. Baszki. Nem az... Kolyai Tecmo, nem. Ez mi lehet a Capcom-tól? Biztos, hogy volt erről szó. We both want the same thing, Musashi. But there's only room for one at the top. And it won't be a Amúgy faszán néz ki. De hogy már megírtam, hogy a szamurájos játék. Értem, hogy jó, meg szeretni való. Ez az Onimusha volt? Oh shit! Onimusha, nice. Egész faszán néz ki amúgy. Az Onimusák is abban sajnos kimaradtak nagyon régről, szóval... Jövőre jön ez is. Egész sok játék van jövőre. Way of the Sword, which we announced back in December at the TGAs. It is coming in 2026 and will be playable this summer at Gamescom. Now let's completely switch gears. You guys all know I love my puppets, and this next project is one I've been tracking for a few years, as a team at Sans String Studios is using Unreal Engine 5
to create an insane digital puppeteering pipeline. It's actually a thing. What you're about to see is running completely in real time in Unreal, and I cannot wait to play it. Here is an unexpected new game announcement that combines comedic storytelling and arcade fighting action. Check this out. Ez egy ilyen... Azt a kurva. Mi a fasz? Tehát ez egy... ilyen puppet show-s cucc lesz, ahol káromkodnak, meg verekedésről szól az egész. Tehát egy Rocky Puppet, igen, egy Rocky Puppet Show collab. Hogy fejbe baszta? To save the only home he's ever known. Azt a és ez mind... Ez Unreal Engine, igen. És real, tehát ez in-game footage, mint... Mi a fasz történik? Face off against unlikely opponents. Ó, ez VR cucc lesz. Felt that boxing. Az olyan VR-nak tűnik, vagy nem biztos amúgy. Wishlist now, nice. Rezsó, látod? Super fun. Gotta wishlist that, right? All right, well, next it's time to see the announcement of a brand new game, Deception We Trust. An ancient white castle deep in the mountains, lost to time and legend. Only the chosen find their way here. Gathered from every corner of the earth, divided yet bound. Wolves and lambs, engaged in a perilous dance of wits, a game where truth is but a shadow. Killer Enough in. theatrics. I'll get to the point. Killer In is a murder mystery action game. The killers lurk elusively in plain sight. Kill someone and a clue will remain. Hair, fingerprints, blood, clothes. The lambs scramble to find clues, one step closer to unmasking the culprits. Who was guilty will eventually come to light. Wolves win by killing every lamb. Lambs win by rooting out every wolf. Such simple rules. But there's so much more to this game of murderous mystery. Complete quests to level up, buy items with the gold you earn, loot chests for weapons and armor, steal items, blow up opponents, poison others, place traps, discover one of your own is a wolf. Is killing not to your taste? Then you'd better escape the castle. Now the paths to victory are clear. You would do well to remember. Deceit and deduction are your strongest weapons in this game of life or death. Close beta coming soon on Steam, register. Ah, nice. És ez is Square Enix. Legalábbis gondolom ők adják ki. Nice. Sosogós macskók. Ja, vágom. A 24-player multiplayer game from Square Enix where you compete in a game of life or death using social deduction skills to win. All right, it's hard to believe this next game was first announced at TGA in 2021. And though it's been a while, their recent tech tests prove that some things are definitely worth the wait. I'm of course talking about Ark Raiders. This is one of the most anticipated games of the year, and we're excited to share a new trailer to tell you more about the mysteries surrounding the world of Speranza and the long-awaited launch date coming later this year. From Embark Studios, here's the world premiere of the release date trailer for Ark Raiders. Release date-et is elméletileg most fognak nyomni. És az Ark Raiders valami versenyzős, lövöldözős tudsz volt, vagy csak versenyző? Nem, lövöldözős tudsz, oké. Ezt is nem követtem amúgy. Láttam, hogy nagyon népszerű, meg jó ígérkezik, de nem... Annyira nem követtem. De furán kelt fel. Na, Barnának ez már tetszik. You don't have to walk this path alone. Surround yourself with resourceful friends.
Bum! A fejbe is meghalsz, haver. Amúgy faszán néz ki. Október 30-án, szóval még idén jön. Nice, és többnyire csak New Next Gen konzolokra jön. Is coming October 30th, 2025 for PC and console. Congrats to Embark Studios. All right, Dune fans, now you can finally step onto the world of Arrakis yourself. Dune Awakening? Szerintem a legtöbb prediction-emet, amit felírtam, az benne lesz. Ja, hamarosan jön. Június 10-én, szóval 4 nap múlva jön a Dune Awakening. Ez annyira engem nem győzött meg, őszintén. Mert jól ígérkezik meg, amúgy hype, meg tök fasza. De hogy nem vagyok annyira nagy Dune fanatikus, vagy annyira enjoy-jere egyáltalán ennek a médiumnak. Nem voltak szarok a filmek, ne értsetek fel, mert a mostani filmek a modern feldolgozások a könyvből. De egy túlélő játék a Dune világában. Mert jónak ígérkezik, meg egy jól összelakott játéknak ígérkezik, tény és való. Semmit a lelet, mert hogy még csak most fogják a következő pár percben, vagy órákban publikálni. Ami oldaluk sincs, az még érdekes lenne. Major Knife Chip and Shatter. Így van, így. Major Blade Chip and Shatter, az nem Knife. Major Blade. Nem is az ilyen új keletű túlélő játékokban amúgy úgy kinőttem, vagy kiszerettem belőlük, hogy mondjam, mennyire nem mozgatnak meg. Meg egy Subnautica se például. Pedig tudom, hogy zseniális játék, meg kurva jó sztoria van. De annyira nem mozgat meg például engem. Megvan! Nice. Ez Discordon is elküldött, Barna, ha megkérlek? Kafem fépem. Nem csalás nagy karta a kis ellen menni? Június 10, yes. Ja, és hogyha már most előrendeled, akkor játszhatsz már most a játékkal. 3 napról beszélünk és fizetsz kurva sokat. Release footage. The Void Cause. De menő ez a text animation. Mi? Köszike. Heroes must rise. Nem hiszem, hogy Monster Hunter, ez nem így néz ki. Sokkal világosabb. Join the Sentinels. Wield the power of gods. Latest nice. Let's go. Defy time and space. Ez olyan fura volt, hogy így nem történt semmi feltétlenül abban, hogy így fogyasztva támadta őket. Ahogy faszán néz ki. Chrono Odyssey
Join the playtest on Steam June 20th to 22nd. Every hero's tale begins with a trial. Valami Hoyo-verse game. The lead of the story has yet to emerge. Whatever's coming Ja, ez jól nézett ki. cannot be easy. I will never forget my cause. What is more compelling to you, sir? Just as he once came to me, filling that dark tower with light. What happened while I was out? Így is tudok beszélni. Viccelek. The victors show no mercy to the defeated. People here despise weakness, worship strength, and crave glory. I never doubted that you'd end up here. I'm merely curious. What ending have you penned for Septimont this time? Nem, és ez Kuro Games. Ez volt a Kuro Games. A rat in the vessel. Claude Vessel. A tiny nuisance. Ez volt ez a origami? Nem, ez nem origami cuccnak tűnik. Service Guardians. És Metroidvania cuccnak tűnik. Mi jó, Memories in Orbit. Platformer játék volt. Mondtam, hogy Metroidvania. Vagy Metroid. Azt mondtam, Metroidvania-t mondtam. What you're about to see Remélem. next is a stop-motion co-op platformer where everything has been crafted by hand. It's called Out of Words, and I'm honored to show it to you today. Nice! Na, erre kíváncsi vagyok. Epic Games Publish. Ha már most menőn néz ki. Game by Wirefly, és nem tudom ki. Lehet egy ilyen Unravel 3. For two. Oh, tehát ez egy Split Fiction Unravel game. Don't you see? We can't. Come on, follow me. Out of Words. Ez is jövőre jön. Az, hogy minden jövőre jön. What a really unique and different game. What's a unique and different game? Pont. Entry in the acclaimed Mafia franchise from the team at Hangar 13. Köszönöm It's a szépen. gritty mob story set in the brutal underworld of 1900 Sicily. Here is the Summer Mafia. Game Fest trailer. Betrayal burns because it's Trailer, nem tudom, szóval teljes játékban. an enemy can't hurt you like a friend. Ezt is annyira várom, baszki. Who are you? Sono Enzo. I work here. My friends, my family, my beautiful daughter, Isabella. Don Torrisi looks out for people around here. Sometimes the client is feeling less than cooperative and we need to, teach them a lesson. Remind them of their obligations. This is between us and Spadaro. Where I come from, commitment means everything. If this is how he wants it, this is how it'll be. The Dons noticed you, Enzo. This is an opportunity. Do you wish to commit to this family? Enzo! We can't let them get away! When Isabella became involved, it became our business. Miss family. Loyalty is everything. We do not always Szegény lett. We can choose who we are. Nem, ezt tetszik. Ez jónak ígérkezik. És nem egy ilyen felesleges open world game lesz, mint a harmadik egyébként. Old Country az. Pre-order now. And if you thought that guy was a stud, just wait till you see this next game. LEGO Voyages captures the creative, hands-on spirit of classic LEGO play and will also support a Friends Pass, just like Split Fiction.
Here's the first ever look. Hold up. Wait a fucking minute. Ó, az is egy Lego co-op game lesz. És ez kétjátékos. Ez a kurva aranyos! Nem fel! Ez az anyád sorozat? Viccel. Hogy rá cuppant a fejére? Ez instant get, baszki. Milyen faszán néz ki? De kurva jó. De jó. Hát az ott meg volt. Csóri. És rendesen fel kell építeni a katapultot, vágod? De jó. Menj faszomba. Ezt mondtam! Én is ezt mondtam volna. Nem az meg már megint. De miért van ekkora késés a streamben? Mi a fasz? Ez instant get. Ez cool. Hogy felvette a kis faszt a fejére? Bocsánat. Ölt a rakétának a csúcsa. Ez kurva jó! Lego Voyagers. És ilyen PC-re. Hál' Istennek. Hello, Summer Game Fest! I'm Carolyn Lawrence, voice actor for a few familiar faces you might have grown up with on Nickelodeon. Some with squirrel suits, thank you. Some with science smarts, and some with serious attitude. Nickelodeon has always been about wild worlds and weirder characters. And while I'm mostly sworn to secrecy today, I'm thrilled to have a hand in revealing something that brings a lot of those characters together like never before. I hope you enjoy the first look at Nicktoons and the Dice of Destiny. Yee-haw! Ew! Nem, amúgy, na, nyugi. A brave and wise and powerful and ridiculously handsome wizard would call upon his magic powers to summon the most ferocious, Most pici karakterek lesznek, vagy gyerekek. Ja, ez egy társas lesz, és beleképzelik a gyerekek magukat. Amúgy ez jó pofa. Forgot parents, the magic begins in 2025. Mi? De miért így gyorsan? Jó volt szendes angol hangja. Igen, te durva. Tök menő. Lies of P. Gondoltam egyébként, ezt nem írtam föl, de gondoltam, hogy lesz Lies of P is. Amúgy, meg könnyen mondhatod ezt már utólag. De ja. A Lies of P amúgy annyira... A demo azt kipróbáltam egyébként, de amikor rájöttem, hogy ez egy ilyen tipikus Souls-like játék, el is ment a kedvem tőle, pedig amúgy izginek tűnt a koncepció. Csak hát mindent bazd meg Souls-like vagy Souls-Lite-ra kell mostanság csinálni, hogy ne legyen egy normális RPG játék, amivel tudjon játszani az ember. Vagy hack and slash-re, mint egy Devil May Cry-t vagy egy izét. Mi az? Bajonettát ne csináljanak meg hasonlóra, mert felesleges, nem mindegy. Nickelodeon Diablo Before GTA 6 körülbelül igen az volt. Amúgy faszán nézett ki, meg gyerekeknek egy tök jó játék lesz. Jofuri! Kikapcsolta a mikrofonnak a fénye. Na mindegy. Tehát Lies of P. Jó game egyébként, meg... Ó, ott elég... Azt a kurva, micsoda kombó, mi a fasz. Ez egy elismert játék egyébként, tök jó. Nem az én világom. De ezt... Nagyjából tudhatjátok is egyébként, hogy nem vagyok annyira... Souls-like enjoyer. Overture. Meg a Jimmy Neutronban a szőke csajszit. Igen, de durva. Ó, és már ma elérhető. Yes, that's right. Overture is available today across all platforms to play, so enjoy it this weekend. All right.
Next up, the small video game publisher Serenity Forge, based in Boulder, Colorado, shared this game with me a few months back with a DM that said, Doki Doki Literature Club meets Silent Hill. That piqued my interest. I think you might get a kick out of this announcement. Hold up. Wait a minute. Inspired by a true story, ne. Ne kezd, bazd meg, hogy... de tudjuk, hogy milyen a Doki Doki, bazd meg. Ne csináld. Hogy true story-ra alapszik. Plates of food. Plates of tomatoes. Ez nem... Jó, bassz meg. Beautiful. Broken. Plates of flowers. Vagy kurva jól néz ki. Ezt... Fractured blooms. There's a hunger that feeds and blooms, and I will feed, and I will bloom. Azért nem tetszik, mert true story-ra alapszik. Valamilyen szinten. I wouldn't recommend eating those tomatoes. All right, NCSoft is expanding its Blade and Soul universe. Let's take a look at the rich lore and dynamic action in Blade and Soul Neo, just out on Steam, and Blade and Soul Heroes coming soon. Blade and Soul. Annyira ismerős egyébként. New World Plus coming soon. Ja, ez valami MMO, azt hiszem. Egy elég régi MMO amúgy. Ja. Discover new origins, unite your heroes. Olyan Genshint update-et kap? Vagy mi a fasz? Nem viccelek csak. Inspired, nem based. Igen, de hogy akkor is inspirálódott. Azok sose jók. Mindenki Dr. Strange portált csinál manapság. Mert B-nek és nincs jobb ötletük. Blade and Soul Heroes. Nálam már elég az is, hogy inspired. Hogyha már valamilyen formában köze van a valósághoz. És egy Silent Hill, meg Doki Doki féle játékot kapunk, valami az is alapja, arra az is inspirálta a gémet. Az... Oh, what the fuck, One Punch Man, micsoda? Ezt meg kéne nézni One Punch Man-t amúgy, mert tudom, hogy jó anime. Ha? One Punch! Ja, hogy... egy collab tudsz lesz. Crystal of Athlon. Ja, ez is egy ilyen Genshin-like... Oh, Seven Deadly Sins collab is lesz. Nice. Vagy egy teljesen új Seven Deadly Sins game. Who knows? Oh shit! Tényleg új játék, de ez a Origin, szóval ez a... ez visszamegy az időben? Ebből is az első évadot láttam csak amúgy. Ó, ez ilyen Zelda-like. Genshin Zelda-like. De... amúgy faszán néz ki, meg szép. Ezt el kell ismerni. A Seven Deadly Sins egy tök jó anime volt. Nagyon szerettem. Mondom, az első évadot végignéztem annak idején, de annyi amúgy szerettem tényleg.
nem az a baj, hogy inspirálódott valamiből, hanem hogy tényleg az a... Tehát, hogyha ismeritek a Doki Doki Literature Clubot például, hogy mennyire fucked up, és a Silent Hill is, hogyha azt a demo részét nézzük, de mondjuk, ha bármelyik Silent Hill-t nézzük, akkor is az is elborult egy game, és hogy ezeket össze van mosva egy valós sztori alapján, vagy abból inspirálódva, az biztos, hogy kibaszottul szomorú és fucked up lesz. State of Unreal. Ugye ezen volt a Witcher név, ez most nem veszem annak, hogy itt van bemutatva a Witcher. Ezt ne vegyük annak. Squid Game will be coming to UEFN. It started with an epic mega grant, and it's now a serious contender for Game of the Year. Serious contender? Ez a Game of the Year lesz. Csak mondom. Az autófelt, az tetszik, igen. End of Abyss, ez is, igen, ez is fasza. Ez azt hiszem, hogy nem néztem végig vagy nem néztem annyira bele, csak pár dolgot láttam a State of Unreal-ből. Ez az új lesz. Valami Jurassic Park Survival is van. Vagy mi. Now it is up to us to nurture what we have set free, to find hope within this. Igen, nagyon durva az Unreal Engine, yes. Ez a veled nem értettem, hogy mi volt a Squid Game-es, sorry, én sem tudom most hirtelen megmondani neked. Ez egy Jurassic Park Management cucc lesz. Jurassic World Evolution Free. Az elsővel se játszottam ebbe. Na, jó, igen. Ezt majd elküldöm egy kollégámnak, mert ő hatalmas dino enjoyer. Neki biztos, hogy tetszeni fog. Pre-order now. Ó, és októberben már jön ez is. Nice. Tök menő. Oh, hello there. Hi, I'm Celia from Yacht Club Games. Yacht Club. Húha. 10 years ago, we broke new ground with our first game, Shovel Knight. Today, I'm thrilled to share a world premiere look at our next IP, Mina the Hollower. Igen. Mina continues our traditions of refining retro gameplay for a new generation. It's a bone-chilling adventure that it blends intense combat, A Shovel free-roaming Knight készítőjének új and precise IP-ja. platforming. As Mina, a whip-wielding hollower, you'll burrow through danger És mindent and Hollower unravel lesz the a mysteries játék of a címe. cursed island. A decade ago, we unearthed a groundbreaking legend. This year, we're bringing our Idén next jön. bona fide classic. Bona fide classic! Ez nagyon... Ez még szerintem a Shovel Knight-nál is retro vibe amúgy, mi a manó. Igen, hogy azt mondta, október 31-én amúgy a game, tök menő. Szóval azt direkt mondta, hogy ez nagyon-nagyon retro vibe-ot hoz, meg egy retro játékot hozzá lényegében a mai generációnak. De faszán néz ki. Ahhoz képest faszán néz ki. Tehát szép az art style. Mina the Hollower. Október 31-én már jön a game. Amúgy én is csodálkozom rajta, főleg, hogy most is jön fog egy új film. This is a special one. Our next game comes from a well-known developer that has done... Yeah. Ajaj. Kyle Bossman, everyone. Final Bossman. All right, well, let me see what this says. Oh. Hey, Jeffy. If you're reading this, it means 3 things. Number 1, you're killing it at the fest with your oodles of totally natural charisma. Fél fasz történik. B, I'm at your house playing long darts with the fam. And 3, you're gonna do me a solid and skip that Silk Song trailer so you can pimp my revolutionary VR gaming venture that will shock the industry probably. A wet one on the lips, comma,
Wade. All right, let's take a look. Vár, ez de... Ooh, Red Band trailer. Hell yeah. Handcrafted with Nem, miért megyen VR-ra amúgy, de Deadpool! Gaming's first quintuple egg tropical farming sim experience. Yes! Oh, hi, new friend. Escape the burger of late-stage capitalism and enter a world of VR magic and wonder. You'll care for exotic pets. And this fucking thing with hip-hop Satan. Oh, don't worry, he's a fascist. He deserves this big time. This guy's a total... Na jó, elmennek a fasz! Who designed this shit? He's wild, I am. De jó. He's deadly and witty. Lobotomy with fries. All your dreams of being inside me. És ez a régi dizájn, ami még a játékban is volt. A első, az eredeti. Spider-Man gets insomniac, and I get this shit. I'm craving Korean barbecue. Spider-Man gets insomniac, and I get this shit. Nice. MetaQuest 3 és MetaQuest 3 Free. S. Nem tudom beszélni. Neil Patrick Harris is Deadpool. All right. Next year at Wow. Gamescom, we announced Dying Light: The Beast, the culmination of a decade of Techland's experience building survival horror. Már rendeltem is a VR setup-ot. Olyan elég egy Quest 3-at venni. Mert ami benne van a cucc. Szóval Let's take a look at the latest trailer with some big news, the release date. Az új Dying Light gamehez is jönni fog a release date. Miért exkluzív? Hát... Igen. Hát pont azért... Nem tudom amúgy. Baszki. Amúgy hosszán néz ki. Na, úgy még nagyjából egy óra van hátra. Szóval... legyetek bátorak még egy picit. Ahogy ez faszán néz ki. Az első Dying Light-ot nagyon-nagyon szerettem, a másodikkal nem játszottam, még. Kipróbáltam, annyi biztos, de nem játszottam végig. Kíváncsi leszek, hogy... amúgy kíváncsi vagyok, hogy meddig lehet még úgymond elhúzni a Dying Light-ot, mint franchise. Bazd meg. Oké. Augusztus 22. Nice. És már lehet pre-orderelni. Már csak Elder Scrolls 6 és Half-Life 3 release date és plusz igen. Ha egy Half-Life 3 trailert kapunk, én nem tudom, mit csinálok. Tehát, hogy... Szóval, hogy Half-Life 3-nak én jobban örülnék, mint egy GTA 6-nak amúgy. Ugyanannyira örülnék. Nice. This next game draws inspiration from classic coming-of-age films to capture the highs and lows of adolescence, the bonds of friendship, and the nostalgia of growing up. Mixtape comes from Beethoven and Dinosaur, and Annapurna Interactive, and this is your exclusive new look at this game that plays like a love letter to teenage memories. Szerintem ezt... Ezt már láttuk szerintem a mixtape-et. Még az, hogy a new look. Fallout második évad amúgy, ja. Erről volt szó már. Erről a game-ről. A kurva anyját, hogy ott most akkor lebaszta a lemezeket.
It's the pigs, darling. Shit! This year, experience a retrospective like no other. Beethoven and Dinosaur invites you to relive the teenage riot, to spend one last night together before school's out forever. And with a soundtrack this good, it's gonna be one hell of a night. And The Cure. Amúgy ja, faszán néz ki a game. Meg egyre több játék használja ezt a játék amúgy 60 FPS, de a karakterek 24 vagy kevesebb FPS-sel mozognak, mert... Mindegy. Kezdek kicsit túltolni néhány játéknál, de amúgy mindegy, jó van ez. Why we must end you. Right here and now. On your guard. This is gorgeous. Take this. And just getting started. Let's put it into action. Amúgy ez is aranyos. Meg tűnik. Savor each moment. Now, get ready. Everyone, are you with me? We will live on in this world. Ha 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 ha. No matter what hardships await. És ennek a játéknak a címe nem más, mint hogy... Toa and the Guardians of the Sacred Tree. Az hát. Szeptember nem láttam, hogy jön. Újabb izometrik 2,5D képű. Bandai Namco. Next, we want to introduce you to a game made by a first-time solo developer in Bandung, Indonesia. With the help of 9 of his friends, he's built an intense action beat-em-up with brutal hand-to-hand combat set in his hometown. This is Acts of Blood. Oh. By Fajrul. Oh shit! Ez egy solo developer-es game. The hunt isn't over. Not until I kill them all. Szep 19, köszike. Laci, imádom. Éppen az év legfaszább videójátékos esemény, bejelentéseit hallgatjuk. Lejöhettél volna, mert olyan retro buli van. Nem vagyok olyan bulizós. Már ott aki vagyok, hogy itt a buszmegállóban nyomotják a zenéket emberek néha. Még egyszer hozzáteszem, amúgy ez a game solo developeres. Volt valami srác, aki segített neki, tehát max. 2 ember csinálta, de főként 1 ember. Pálinka Fest. Nem tudom, mikor voltam ilyen falunap feelingű cuccom legutoljára. Szerintem, hogy legalább 10 éve, ha nem több. Act of Blood. Fasza. És ez jövő nyárra jön. Tök menő amúgy. Now it is time for the reveal of the next game from Montreal-based Tribute Games, the makers of TMNT Shredder's Revenge and Marvel Cosmic Invasion, which you saw a little bit earlier. If you're like me, you've been waiting for more than a decade for this reveal. More than a decade. Húha. Mi a fasz?
We need you. De ismerős ez a karakter 11-ig. Hogy hívják? Mi volt ennek a játéknak a címe, Get? Az eredetinek. Most nagyon csak ez a ilyen beat'em up game. Újonnan. It's a brand new adventure in a whole new Toronto. 7 playable characters, countless creative combos. Unlock this again to complete the quests. Scott Pilgrim. Most valami... Nem játszottam sajnos a játékkal. Ja, tényleg olyan volt, mint a régi Cartoon Network. With a story written by Scott Pilgrim creator Brian Lee O'Malley. All right, we're going to be right back, but first we have a very special message from Maggie Robertson, TGA winner in 2020 Nagyobb, mint egy Budapest Park konci. in Resident Evil Village. Mi volt a Resident Evil Village-el? Wait long. We've been preparing delightful ways to make you suffer. So enter the village if you dare. We've slashed the price to be lower than ever for you simple little man things. Still thirsty? Worry not, you ungrateful wretch. There's plenty more fun to go around. Now cease this foolishness and make your decision. Jó, értem, mondom, mi történik, de Capcom izé van, szél, The First Descendant. Ez a zene. Ezt nem halkítom, mert ezt hallgatnunk kell, sorry. Ami a First Descendant, nem játszottam olyan sokat, annyira nem megítessek, bazd meg. Még egy. Tehát nem adtam neki túl sok időt egyébként, hogy kiforjon nálam. De azt mondják, hogy egész jól sikerült. Breakthrough, available August 7. Since the dawn of time, humankind has been obsessed with the hard. What the fuck? Mi a fasz? Now, a glorious morning has dawned on something that simply Dead Island? harder. Vagy nem, ez kurvára nem az. Ez már volt? Ez egy játék volt, vagy ez nem teljesen új? Mi a fasz történik amúgy? Eat hard, shit hard. Cím hard. Mi a live hard? Die hard. Aha, ez már volt ez a játék, ez nem bedölt, vagy megbukott ez a game? Might die. IOI. Vagy 101. Ez a 007 game. Shit hard. Nem erre a copyright. Vagy nem, várj, nem. Bazd meg. Vagy de nem biztos, de nem. Ez mi? Ez nem a... Ez nem a James Bond game, wait. I'll be seeing you around, Charlie. Maybe this is the real me. Diaz, you were a good soldier. I don't want any part of your future. As you... It's activating. They are coming.
Ez a játék neve? Mind's Eye. That game pre-order now. Amúgy faszán néz ki. Oh. Június 10. I'm Hakan Abrak, CEO of Interactive. We can't wait for you to discover Mind's Eye when it launches on June the 10th from Builder Rocket Boy and IO partners. And yes, you may have noticed Agent 47 will be contracted for a very special assignment in Red Rock City. This week... Igen. Mutassatok gameplayt, kérlek! This week we finally revealed 007 First Light to the world, and your reactions were heartwarming. It's coming in 2026, but we want to make the wait more exciting. We are bringing someone into Hitman, the World of Assassination, who is very dear to the Bond universe. Let's take a look. Mi a fasz? Tehát valakit idehoznak, aki a... Valakit bemutatnak, aki... Is the elusive shadow banker, known only as Le Chiffre, a financial mastermind with suspected ties to the criminal underworld. He has arranged a high-stake poker game at the casino. Ja, Mads Mikkelsen a karakter, yes. Nem játszottam egyet az új Hitman játékkal, pár játékokkal. Nice. Most nem tudom, hogy... Nem tudtam eldönteni, hogy most akkor Mads Mikkelsen karaktere hol lesz fontos, mit lesz, de szerintem a 007 game-ben lesz fontos karakter, és jönni fog a Hitmanbe is. Vagy vice versa, nem tudom. Hitmanbe fog jönni. Vagy mi? There you have it. Hitman and 007 are coming together Mads in a Mikkelsen, very yes. unexpected way. We know our players waited a long time for 007 First Light. It's just around the corner, coming out next year. However, Hitman is live right now. So I thought, Jó van, tudjuk. And I asked a fellow Danish friend to join me here. As a matter of fact, he is here with us today. That's right, everyone at Summer Game Fest, please welcome the great Mads Mikkelsen. Nice. Szia, Mads Mikkelsen. Good to see you, Mads. Thank you for joining us, and thanks for coming to Summer Game De fura Fest. szakállal amúgy. Mads, you are Cliff, but you're also Agent 47's next target as Le Chiffre. Dante. Yep, that's it. And you know, this is... I've always had a deep love for this character. It's a role that means a lot to me because of a lot of reasons. So when Haggard gave me the chance to step into the shoots of Schiffer once again, I did not hesitate for 1 second. But this time is a little different. He's more confident. He's dangerous. He's not just a brilliant mind hiding behind a desk. He is visceral. Amúgy Menz úgy beszél, mint ha Hideo Kojima beszélne angolul. Hasonló akcentusuk van, picit. Nice, ez tök menő. Woo! So this mission is set in a casino in Paris. We want to make an homage to the movie Casino Royale, while keeping surprises for our players. James Bond and Agent 47 have very different set of skills, and the mission will be handled in very different creative ways. Yeah, he's not going to beat me in poker. He's going to figure something else out. So I guess it is not just about the shot, it's about the bluffing around the table this time? Yeah, sure, exactly. It's the Schiffer is always like 2 steps ahead of you. He reads you before you read him, so it's a little like bringing a chess player to a poker game. We built the mission to allow several parts, unexpected characters, appearances, and even custom poker mechanics. Wow, all right, well, when do we get to play this? That's the best part. We wanted to surprise you, so the team is updating the game as we speak. The Elusive Target mission starts today in a few hours. For only 30 days, and if you play it, you will unlock a unique reward in 007 First Light.
Oh. Tehát, hogyha most játszol a játékkal, vagy kipróbálod, hogy végigjátszod, akkor kapsz egy speckó rewardot majd a 007 gamehez is. Mi van? Ja, néztem, mi ez a felső kamera. Új party game. Let's go gambling! 300 minifigures and over 700 trillion minifigure combinations. What? It's Saturday night somewhere, so make some noise for LEGO Party! Get ready! For a nail-biting competition. We're minifigures, Dad. We don't have nails. It's an action-packed contest to collect the most golden bricks. But will you be helped by friendly krakens? Or hindered by evil monsters. Or lightly toasted by a flying lizard with wings? That's a dragon, Ted. Ezt játszani fogjuk, jó? More than 10? It's actually more like 60. Whoa, that's a lot! Whoa! That's a bit different. Around every corner, anything can happen. Anything? Anything. Anything? Yes, anything. Okay, but certainly not a giant crab, a mythical king cobra, or Master Wu smashing a crate. Those were literally just on screen, Ted. Wow! We've got all that and more in LEGO Party! Whoa, that is looking mighty. És ez idején még. Az instant get nem is kell, és yes. Wildgate. All right, next a new look at a new team shooter from Dreamhaven and Moonshot Games. 20 players across 5 ships venture into the most treacherous region of space, hoping to get their hands on the artifact. The game is called Wildgate, and the open beta starts next week during Steam Next Fest. Oh shit! Oh, it's got everything on Steam Next The Fest. game will launch on July 24th for PC, PlayStation 5, and Xbox. Let's see what Júli it means 24-én jön. to some serious space shenanigans. Space Shenanigans. Borderlands csak űrben és multiplayerben? Nagyobb multiplayerben? Konzol exkluzív volt a LEGO game, nem már? Now their ship is flying. Is that the artifact? Vagy volt a The Finals, lehet, hogy még most is van. Arra emlékeztet egyébként. Az a Wildgate. Egy picit. Ja. Június 9-16-ig lesz a Open Beta. I'm proud to reveal to you the next game from Toronto-based Drinkbox Studios, the team behind the Guacamelee series and Nobody Saves the World. They're making a full 3D game that can be played Oh shit. Na majd rákeresünk, megnézem. more during Day of the Devs right after the show, but for Aztán now, nézzük meg. here is the global reveal of Blighted. Blighted. Looking over this decaying world, one can only wonder, how did it all come to this? It began with the ancient rituals, the dead buried with a seed from the trees of memory. Those who ate of the fruit saw the lives they lived and passed their knowledge to future generations. Until Sorcisto, in his lust for power, consumed the brains of the living, spreading this blight. You harbor it too, I see. Ez is egy izometrikus Diablo-like game. Should you fall, pray the vultures consume you before the blight does.
Blighted. Hát ne. Ugyanégyen veszünk Switch-et, csak hogy Lego particessunk. Az ill, nice. Vagy PS-t. Inkább. Action horror game from Team Cloud. It's a new team of 50 with founders in Canada and Armenia. They partnered with the new Munfish Powerhouse label to bring this insane Unreal Engine 5 game to life with unpredictable monsters and visceral dismemberment. Here is your first look. Erről mintha lett volna szó. Ez is Munfish Powerhouse, mi a fasz? Team Cloud. Bazd már meg, már most ezt mondom. Hű, de... Hogy néz ez ki? Mi a fasz? Yes. Hogy hozzád basszad, fasz? Na. Test horror slash gore, ew. Oh. Oh. De kibaszott realisztikus a... Oh! Fallout! Baszd meg! Hogy odébb rúgtam, basz meg! Poor little babies. All right, Mecha Break is one of 2025's most anticipated shooters. In its previous beta, amassing over 300,000 fucking South Park utalásgát. In this game, you explore a sci-fi universe Kick the baby. powerful mechs with immersive aerial Wait, and ground don't combat. kick the baby. As a top wish-listed game, players are Szóval clamoring beteg. to know just one thing. When is the release date? Well, here's Mecha Break's latest trailer with the answer you've all been waiting for. Growing Martian zones force the Thalassic Federation. American chicken wings. Huna magyar híradó, ha? Kicsit ilyen, oh no, anyway feeling volt, igen. Ezen az kurva jó. Bazd meg. Faszán néz ki. Valóban nem vagyok a nagy Gundam arc, vagy Gundames arc, szóval... Nekem annyira nem mozgat meg. Mecha Break. Július 1-én jön. In this next title, small-scale players traverse the oversized world around them, filled with local wildlife and hostile machines. Built by a small 8-person studio, Grounded this is 2. Infinitesimals. Nem, de... Epic Games Publishing represent... Erről is amúgy volt egy ilyen kis... Az Unreal. State of Unreal-nél is volt egy bemutató már amúgy. Ezzel láthattuk, vagy nemrég láthattuk.
Ó, azt a kurva, de jól néz ki. Jézus. De hogy vannak ilyen kicsi robot lények? Mi a fasz? Az olyan Star Wars, ártatítós hang volt egy picit, mi a manó? Ha, és ez ilyen mix of gameplay and rendered footage, tehát ez gameplay. De a robot bogarak, vagy robotikával felszerelt bogarak próbálják legyőzni a sima robotokat. Oké. Jövőre jön ez is. Infinitesimals. 2026 marks the 30th anniversary of a legendary video game franchise that I think we all know very well. Please check this out. 30. évforduló egy játékhoz, amit nagyon sokan ismernek és szeretnek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Resident Evil. Happy birthday. Happy birthday to you. And to celebrate early, a special message from Takeuchi-san. Micsoda váltás. Vagy nem, de Resident Evil. Igen, márciusban. Jövő márciusban, igen. Longer, just a blink of an eye or more, it will be ready. Tehát lesz új Resident Evil game. Egy picit kell még várni, és bejelentik. Thank you, Takeuchi-san, for that very special message. We cannot wait for when the time is right to share more leading into the anniversary of Resident Evil. Now it is time for the next big update. Tényleg egy magánéletek szavatár, igen. Igen. Mekkora köcsögök amúgy. Nem mutattak semmit most Resident Evilből. Street Fighter... A King of Fighters? Nem tudom eldönteni. Mi a fasz történik amúgy most a képernyőn? Sagat. Street Fighter. De várj, most nem ez jelent meg, hanem régiben csak az ilyen kiegészítő karaktereket mutat be? Igen. Akkor olyan kiegészítés cucc volt. Ez nagyon Team Fortress-like cucc. Team Fortress 2 meg Paladins talán. Vagy Overwatch ennél nem. Picit az is, de valami hero shooter cucc lesz ez. A scoutok voltak, meg ilyenek, szóval ez a Team Fortress. Last Flag. Amúgy jól néz ki a game. De hogy egy
egész játékot egy Capture the Flagre felépíteni, ez kicsit furcsa, bár nem biztos, hogy csak az lesz. Bár eddig úgy néz ki, hogy te rejted a flagedet, elmélet, ha jól értem? Adios! Ez egy játék lesz. That was Last Flag, a new online action game from the new indie studio Night Street Games, which is the ultimate game of Capture the Flag set in the 1970s, as you saw. The closed alpha will be starting later this year. Next, we have a beautiful new trailer for a Souls-like action RPG game developed in China by Lenzi. Mondtam a vucshangot is. Fallen Feathers, which is launching on July 24th. Here's a look. Július 24-én jön, yes. Ezt is mondtam a stream elején egyébként, igen. Hát, milyen csengőcskék. Semmi másra nem hasonlítanak. Ez is ilyen Souls-like, tehát kicsit ilyen, inkább ilyen Wukong. Ha már Wuchang, akkor Wukong is. De inkább egy kicsit ilyen Wukong-like game, szóval arra gondoljatok. Most láthatjátok csak gameplayt belőle, szóval igen. Csiki csiki csá, csá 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 csú. China! Yes! China, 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 China! Ahogy Trump mondtam, a régen összevágásokot tekintve. Amúgy jól néz ki ez is. Nem, a Wukonggal se játszottam, annyira engem nem fogott meg amúgy. A mitológiai része amúgy izginek tűnt. Hogy azért alapul vették ugye a Wukongnak a mitológia. Ajajajaj. Vagy ez úgy... Jaj, van rajta ruha. Csak elég kevés. Júli 24 pre-ordernek. Nice. Bocsánat, befejeztem. Brass Lion Entertainment. Oh, jaj, na ez mi lesz? Wu-Tang Clan, micsoda? Least racist moment, na? Wu-Tang Rise of the Deceiver. Oh, yes. Azt hittem ennyit mutatnak csak. Mert izginek tűn. Wishes now. Még valami info? AOD. Ez mit jelent? Wu-Tang? Wu-Tang, ismerem kéne? Rise of the Receiver is a new co-op action RPG with anime-style fighting, and it's the debut title from the 53-member Brass Lion Entertainment. Now, here's a new look at Guild Wars 2, which has new updates, including player housing, and is free to play. This weekend, to celebrate SGF, you can take advantage of double XP all weekend long. Most buta kérdés, de hogy a Wu-Tangot miről kell ismerni, vagy miről kéne ismerni? Mert hirtelen nem ugrik be. My calling takes me far from home, where shared struggles form fast bonds. My greatest advantage? Adaptability. Their greatest weakness. Előbb is tiszen nyugodtabban, és utána, ha tudsz, akkor válaszol. Guild Wars 2. Még régóta futó tudsz. Start your story today. Guild Wars 2. Celebrate, igen, Summer Game Fest with 2x XP. Oh, Epic Store. One store. 4 platforms featuring in a realm where humans must, igen.
zene. Meg mi egymás. Now recruiting closed beta testers. Monjil Stardive. Fogom tesztelni ezt a játékot. Csak annyira megnyitom, hogy körül, na majd meghallgatom. Cyberpunk, hopp. Az Ultimate Edition. A Switch 2-re. Here is another game throwing back to a classic animation style. Enter a surreal world where you're a down on his luck outcast who has to battle his inner demons, literally, in this action roguelike. Here's Into the Unwell. Into the me? Old school hip-hop legendes. Nice, okés. Majd tőle meghallgatom. De jó az a lástály. Oh. Nagyon szomorúnak tűnik. Oh, fúj, bazd meg. Bocsánat. Azt mondod, hogy FPS lesz ez a game. What is going on here? Into the Unwell. Én is azt értettem, ja. Wow. Maybe it's too much for someone like you. Alpha footage. Szóval ez amúgy kind of actual gameplay. Mert még változhat azóta. Változhatott azóta, meg változhat majd megjelenésig a cuccos, muccos. Ez az olyan Crash Bandicoot féle game-nek tűnik amúgy. Egy kicsit a Cuphead-del összekötve. Unwell, aha, Into the Unwell. És eznek is lesz closed beta-ja, nice. Hey guys, I'm Ian Prue, the co-founder of 1047 Games. When we started Splitgate in our dorm room, we just wanted to make a game we could play with our friends, and 20 million of you played with us. Now, with the help from our amazing community, we've built Splitgate 2. Why? Because I grew up playing Halo, and I'm tired of playing the same Call of Duty every year, and I wish we could have Titanfall 3. With Splitgate 2, we asked ourselves, how would we take az első Portal fejes to the játszottam next túl level? sokat. What if you could portal to entirely different worlds? So we combined the action, movement, and gunplay of arena shooters with the scale and intensity of Még mindig egy dolog. bigger. Én is így vagyok vele. Én azt hittem, hogy most elérhető Splitgate, az már a második. Ilyet szabad? Ki mondja, hogy fucking? Oh, Imagine Dragons tudtak hozzászerezni? Meg most ez a legy az volt. Az saját az igazság nyelvén beszélt. Amúgy ez ennyire ilyen e-sport game amúgy? Vagy kommentátorok beszélnek a háttérben, ugye? They did it! Copyright, megbassza a seggem, a YouTube a zene, a zene miatt, ez itt a copyright, kurva sok zene van, amiért a fenekem fájni fogna pokig. Megfizettem én az árat, jól mondja az Imagine Dragons.
Megfizetem én igen a seggemmel. Vagy... Honk! This is a Splitgate. Na mi fasz a trailer raktak hozzá. Az első amúgy, én alapból nem vagyok nagy ilyen Halo enjoyer, szóval én mindig is a single player részét játszottam a Halo-nak például, szóval. És már most ingyenesen játszott a Splitgate 2. De jól néz ki, mi a fasz? Adom eddig, már most. Ez így a Yakuza-like cucc lesz. Well, actually, a képi felvételek használata is copyright material. De ezzel nem ért hamarabb fog szólni a YouTube. Meg ott van fent, hogy hashtag Summer Game Fest. Abból tudják, hogy nem lapott. Ez valami detektív game-nek tűnik amúgy. Bajosok arc. Amúgy jaj, picit. Ryuga Gattaku Studio. 43. Yes. Ez ilyen LA Noir-like cuccnak tűnik. Júj. Yakuza meg LA Noir. Hogy kidodzsolta a pisztolylövést. A kurva. Ez a nevem, hogy Daito. Daito. Don't I look like one? Bocsánat, befejeztem. So, what are you then? Sana. Yakuza. Project Sanctuary. Wow. Stranger Than Heaven. Adom. Ezt adom. You saw it at TGA last year as Project Century set in 1915, and now the full name has been revealed. Stranger Than Heaven, the brand new title from RGG Studio. This time it's now 1943, and knowing RGG, I'm sure more surprises are surely on their way. All right, well, we're almost done here, but we do have one final, very special global game announcement to share with all of you who've been waiting. Today we've showcased a lot of projects from teams around the world, including many brand new studios, and we're proud of that. But this one comes from a studio that is no stranger to delivering blockbuster games time and again. When I first got a glimpse at this project last summer, I was absolutely blown away by the scale, scope, and ambition of this developer's vision. And while there are many places, really any place, this game could have been revealed, we are so deeply honored that we get to share it with the world right here at Summer Game Fest. Na mutasd, mi ez a nagy premier? Ez nagyon nagynak mondja Geoff. Mi? GTA 6. Tudom, biztos... FBI... Tudom, hogy nem GTA 6 lesz. Nem hiszem, hogy elején noir, vagy ilyesmi lenne. Mi a fasz lehet ez? Meg kitől? Lehet, hogy amúgy már most fel kéne ismernem a stílust, csak... Valami CSI cucc lesz majd? Nem tudom. Ellen Wake. Lehet.
about the report you asked for yesterday? Control. It'll be ready in 3. Talán. No, 2 Control days 2 vagy Put a hold on nem that for tudom. now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now I need a good technical analyst on this. Okay. Vagy megprankelnek minket, bazd meg, hogy Resident Evil 9. I need your eyes on the crime scene. Hát majd jönni fog. Majd kíváncsi. Ez az, nem tudom eldönteni, hogy mi a tököm ez. Tényleg beprankeltek, bazd meg, hogy megvárják, hogy majd amikor jön az idő a Resident Evil 9-hez. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Grace. Stay close. Szerintem ez talán Resident Evil lehet. És beprankeltek. Vagy tényleg Alan Wake. So cool. Nem tudom, mi lehet ez, baszki. Please know that you are my hope. Everyone's gone. RP, nem mi? Ott rakkun volt. Vagy mi volt? Ó, bazd meg, mi a fasz? Beszopadtak minket, bazd meg! Beszopadtak minket. Februárban már jön! Beszopadtak minket. Resident Evil Requiem. And it will be playable to fans this August at Gamescom, where we'll also be hosting opening night live on Tuesday, August 19th. Resident Evil Requiem, ez 9. Requiem marks a bold shift for the franchise, both in tone and gameplay, and today's reveal isn't just about survival horror. Expect high-stakes cinematic action too, with much more to share soon, leading up to its launch February 27th, 2026. Amazing. Thank you, Capcom. That was an amazing announcement. Glad we kept it a surprise. All right, that's going to do it for our live Summer Game Fest show. Let's thank our co-host, Lucy James. Didn't she do a great job, everyone? Szép. Kapja be a Capcom, de szép. Good job. Lucy Szép volt. I know! I can't believe it! You kept that so secret. Jó megszopadtak amúgy tényleg. Bassza meg. Make sure to visit summergamefest.com to see a listing of all the digital events this weekend. You can watch and to highlight even more games, including the Xbox Games Showcase on Sunday. And stay tuned online to see coverage of many of the playable games at Summer Game Fest Play Days that's taking place this weekend in LA. And make sure to stay tuned for Day of the Devs, which is coming up next, with additional new reveals from incredible independent studios around the world and deeper looks at some of the independent games we showcased today. Thanks so much, everyone. Nice. Ezt nem fogjuk megnézni már egyébként. Great job co-hosting. All right, that's going to do it for Summer Game Fest. We will see you at Gamescom on August 19th. Thanks, everybody. Nice. Well, that was it, I guess. 710 000 ember nézte, vagy legalábbis eddig. Királyság. Tök menő. Baszd ki. Na jó. Ó, bassza meg. Jó beszopadott a Capcom, de komolyan.